elvesztettem három hősfiát. Sebzetten ért el Attila városát. Bilincs hegye őrzi örök nyugalmát. Örökül a magyar hazát! Woo!
Mellesleg ez a vers, ezt el kell mondanom, a Magyarok imádkoznak, Naphimnuszok, Fényfohászok című verses kötetből zenésítettem meg, aminek most már meg is jelent a CD-je. Yeah, csak úgy mondom. Talán van is nálad? Nincs. Nincs. Egy darab se. Szóval, ha már így őseink és hőseink megvédték a Kárpát hazát a pozsonyi csatába, akkor azt hiszem, hogy ellent kell mondanunk egy táncos lábú ember kijelentésének, amit 2006 őszén tett, azt mondta, akinek nem tetszik itt, annak el lehet menni. Jelentem, nem megyünk el, itt maradunk, bárhogy is téten a szél és mosson az eső. Isten nincsen.
Isten örök áldás. Csíra élet és virágzás. Nagy süket és szent nyugalma. Háborunkat meg se hallja. Hiszen tudjuk, hogy a hun, a magyar ember nem kizsákmányolja a földet, nem a természet ura, hanem együtt él, együtt lélegzik harmóniában földanyánkkal. Ahogy őseink tették, vagy az indiánok tették, vagy a kelták tették, vagy a szkíta népek tették. És fontos, hogy ezt megtartsuk és terjesszük a világban. Ha idejövünk Tóth Tiborék tanyájára, nem a műanyagot hagyjuk itt, ahogy az autó mellett étkezünk, hanem elviszünk magunkkal a szemetet, ezt tanuljuk meg, ez a minimum. Úgyhogy következzék két dal is földanyánkról, hiszen egy nagyon fontos téma. Drága földanyánk, szívedben él a magyar nép. Thank you.
Nem tudom, ki ismeri ezt a hangszert, ez egy esőbot. Eredetileg Chiléből származik különben, és a most majdnem angolul mondtam, Native American, tehát hogy a őslakosság a szertartásaik során használták, hogy ugye esőt csaljanak, és az indiai áldást megkapják. Különben én eddig még bármikor játszottam, mindig esett. Ez az érdekes benne, hát remélem, hogy nem. Tehát vízanyához, jó? Tehát esőt akarom ezzel visszaadni, jó? Vízanyácska gyímánt cseppje, benne van az ígérete. Tiszta folyam éltetése, áldást hoz az ősi földre. Téged, élet anyja,
Szűzre István Attila, magyarok. Magyarok, madarak, segítsen önéket, simogasd a hittet, kiutad a népet. Ne légyen az úton, múlt veszélytő humát, ragyogjon a próbáltuk el, annyira új, remélem tényleg, ha az a ment, az nagyon érdekes. D. Sodra.
Köszönjük, ez meglepetés volt nekünk is, remélem, hogy Lajos barátunknak is, és kellemes meglepetés. Úgyhogy köszönet külön Andinak és Tibornak. És most jön a másik földanyánk, vendégzenészünk Tohai Andrea Gabriella szerzeménye, aki legutóbb itt jelen volt, és egy gyönyörű hangszeren, hárfán segített be nekünk. Drága földanyánk, szívedben él a magyar nép, ez az ő dalának a címe. Innét is köszönetünket küldjük Andinak, hogy engedélyezi, hogy játsszuk ezt a gyönyörű himnuszt, ezt a gyönyörű dalt. És itt hívnám fel a figyelmet, hogy az autók körül bizony láttam nagyon sok műanyagot. Ha valaki mondjuk, ugye, hogy tudunk egy gyönyörű példát, ahogy gyűrűfűn érzékeli földanya
hogy a velük harmónia, vagy a vele harmóniában élő emberek, hát, hogy mondjam, tehát a Földet megtisztelik a végtermékükkel, nem haragszik érte, hiszen Földanya érzékeli, hogy milyen szervi baj van abba az emberbe, és a következő évben olyan gyógynövényeket kezd teremni Földanyán keblén. Ez egy gyönyörű és megható történet, de ezért ne annyira óckodjunk attól, hogy ami a természetünkből adódik, hogy persze adott helyen ne a toalett leürítsünk, hanem adjuk vissza Földanyának, ami tőle származik. Persze mondom, a megszabott helyen, hiszen ez a természet rendje, ahogy mi is porból, csillagporból vagyunk, és oda visszatérünk, vagy az előbbi dalba is hangzott. Tehát az egésznek az a tanulsága, hogy térjünk vissza Földanyához, és éljünk fel a harmóniába, ha már mi vagyunk a Földanya szívének népe. Drága Földanyám, szívedben él a magyar nép, adj szívünkbe lángot, lej az egekig ér, szeretett virágot bont a szív. Yeah.
volt. Öt percem van hátra. Akkor most következik egy kis ima. Öt percem van. Fényed a fényünk, enged, hogy éljünk. Ülej, éljünk, fájét virágon. Teremtő, hogy élhető világot. Teremtő, hogy élhető világot. Kövekben a ragyogt a zsarnék egy napod, hogy járjuk csöndben utamon. Most ülj még egy gyönyörű táj, magamban vigyem, ha menni muszáj. Tűnünk, mint az hantól kezet, egy más szemében nap sokat ilyet. Fényed a fényünk, enged, hogy éljünk. Ülej, üljünk, fájét virágod, teremtő. Hallgassatok egy dalt Andi lemezéről, Andi és Tibor lemezéről, az ősök hívása címmel próza, bocsánat. Ez egy vers lesz, és ezt fel szeretném olvasni, viszont erre oda kellene egy picit figyelni, mert elég komoly mondani valója van. A címe Ősök hívása. Édesapám, nagyapám, dédapám és minden ükapám. Ősöm őse, hatalmas fa, életfának megtartója, virul népen most alatta. Csillagösvény ezer fénye mosolyog a magyarokra, lenéz reánk hunyorogva, csodáját a földre hozza, utódait bíztatgatja. Látjátok, most nagy itt a baj, fajunk marad, vagy kihal. Segítség kell mindenfelől, égről, földről jöjjön áldás, ne maradjunk most egyedül. Ősök őse, mind-mind magyar, ősidőktől fogva tudta, milyen jó, ha véred magyar. Emel fővel jártad utad, követted a dicső múltat. Gyertek, lássátok most ősök, utódotok hová jutott, nagyon kell a tudásotok. Ne hagyjátok népünk árván, köt az eskü, csillagútján. Harcos atyák, igaz atyák, minden egyes régi magyar, fogjatok most velünk össze. A bajokat együtt látni, édes hazánk védelmére.
jertek szent elődök sorban, kik győzők voltatok a harcban, most kell áldott segítségtek, ha együtt vagyunk, együtt áld meg bennünket az Isten. Drága szittya szent elődök, pártus ősök, sumír atyák, mindenféle égi hősök, Kárpát hazát megőrizzük, az ellenséget együtt űzzük. Országunkat megtisztítjuk, ami miénk, visszavesszük. Régi dicsőségben éljünk, boldogságban sokasodjunk. Újra nagy lesz szittya honunk, hatalmas lesz szittya honunk. Hatalmas lesz szittya honunk.